Sziasztok! Pár tippek és trükkök. Amikor megjelent az új frissítés, nagyon kíváncsi voltam a Mimogra. Hol lehet majd megtalálni, meg hogy lehet majd megfogni. Szerintem én megtaláltam a nekem, szerintem a legjobb megoldást. Uni volt. Ebben viszem a HP-t és nem megy el. A gömböknél látod, hogy melyikkel, mennyi százalék eséllyel tudom elkapni ezt a 20-as Mimogot. Szerintem meg fogom próbálni a kékkel. Szerintetek sikerülni fog? Nézzük meg. Jó? Első is lesokkoljuk, akkor nagyobb az esély. Mondom, sokkoljuk. Ez az. Még egyszer. És... Tadám! Na, sziasztok!